parancsoljon. Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt országgyűlés, tisztelt államtitkár úr, tisztelt képviselőtársaim. Én azt gondolom, hogy helyes a köszönettel kezdeni a mai vitát, ennek a törvényjavaslatnak a vitáját is. Ezért én is ismételten megköszönöm mindenkinek, akinek a magyar emberek egészségének és biztonságának megvédésért dolgoztak, és köszönet valóban minden magyar embernek, hogy fegyelmezetten betartották az utasításokat, betartották a korlátozó intézkedéseket. Nyilván alapvetően mindenkinek az életét megnehezítette ez a helyzet, és hát óriási károkat okoz, amiket nem is tudjuk pontosan felmérni, milyen jellegű károkat fog ez okozni. Gyakorlatilag most bontakozik ki az a gazdasági válság, aminek a pontos kifutását még azt hiszem, hogy senki nem tudja pontosan megbecsülni sem. Ez teljesen világos, hogy maga a helyzet is példátlan volt, hogy ilyen szinten állította le gyakorlatilag, vagy fékezte be nagyon erőteljesen a teljes világgazdaságot, és valóban, hogy keresték a megoldást minden kormány, minden országban, nem csak Európában, globálisan egy óriási kihívás, és egyébként el kell mondani, hogy nagyon sok helyen egyébként még mennek befelé a fertőzések időszakába, tehát nyilván egy más-más világrészek, más-más országban másként jelentkezett ez a helyzet. Hát valóban speciális volt, és maga az a vita is, ahogy megkezdődött ennek a felhatalmazás, vagy a különleges jogrend, nem tudom, nevezhetjük akárhogy törvénynek a vitája. Hát én magam mondhatjuk, hogy minden pillanatában ott voltam, tehát a különböző frakciók közötti egyeztetéseken, a házbizottságüléseken, ahol erről a helyzetről beszéltünk, hogy valóban nem tudta senki, mi lesz ennek a kifutása. És akkor még az elején úgy tűnt, hogy sikerül konszenzusra megfelelő hangvétellel, az ügy a probléma súlyának megfelelő hangvétellel elkezdenünk egy vitát, és én magam is bizakodó voltam, hogy ugye a képviselőtársam is elmondta, hogy valamennyien elfogadtuk azt, hogy egy ilyen helyzetben különleges felhatalmazás kell, különleges jogrend kell, és nagyon úgy tűnt egyébként még a kormánypárti, vagy a kormányzati részvevők részéről is, hogy lehet ebből egy olyan konszenzusra elfogadó törvényjavaslat, ami megadja a lehetőségét és az eszközeit, a jogi eszközeit is a védekezésnek. És eljött egy pillanat, amikor a kormány, én úgy érzem, hogy politikailag hozott egy döntést, hogy már pedig ebből a helyzetből is politikai hasznot kívánnak, vagy politikai hasznot kívánnak a politikai hasznokat erősíteni ebben a helyzetben, és akkor meghozták azt a gyalázatos döntést, hogy az egyetlen egy igazi fontos kérdés, hogy az időkorlátnak a beépítését, ezt meg fogják tagadni, és gyakorlatilag hazárulnak kiáltották ki a teljes ellenzéket. És ha megnézzük ennek a törvényjavaslatnak az indoklását, önök különböző vonatkozásokban történelmi felelősségről beszélnek. És én azt gondolom, hogy valóban történelmi felelősség terheli azokat, akik egy ilyen járványügyi helyzetben nem a politikai konszenzussal, nem a pártpolitikai csatározások beszüntetésére törekszenek, hanem próbálnak meg ebben a helyzetben is politikai tőkét kovácsolni. És önök ezt tették, tisztelt képviselőtársaim. És hát valóban egyébként én is hallottam olyan ellenzéki oldalról olyan megnyilvánulásokat, amik méltatlanok voltak és gyalázatosak. Tehát az biztos, hogy az LMP frakció részéről senki nem hallhatott diktatúrázást, mi konstruktívan álltunk hozzá ez a kérdéshez. Mi valóban az utolsó pillanatig a vita során és az országgyűlési szavazások során is arra törekedtünk, hogy ki tudjon alakulni egyfajta konszenzus itt a törvényjavaslattal kapcsolatban, és meg tudjuk mutatni a magyar társadalomnak azt, hogy amit elvár, hogy egy ilyen súlyos járványügyi helyzetben be lehessen fejezni, legalább fel lehessen függeszteni a pártpolitikai csatározásokat, hogy ez megvalósuljon. Erre önök mondtak nemet, ez teljesen világos. És az, hogy ki miként vett részt, és milyen javaslatokat fogalmazott meg, vagy milyen álhíreket terjesztett, hát azért emlékezzünk vissza a tisztelt képviselőtársaim, ami nagyon fontos kormányzati szereplőtől, akár miniszterelnök úrtól is, miniszter uraktól is, milyen jellegű kijelentések hangzottak el. Vagy éppen amikor először az ellenzék elkezdte javasolni az oktatási intézmények bezárását, akkor mi volt miniszterelnök úr részéről a reakció. De egyébként el tudom mondani, hogy ennek kapcsán, hogy ezzel egy időben az LMP volt az első, aki javasolta a bevásárlóközpontoknak és az egyéb közösségi tereknek a bezárását. És mi mindig hangsúlyoztuk, hogy ebben a helyzetben a járványügy védekezés idején nincs az a szigorú intézkedés, amit a magyar emberek egészségének megőrzése érdekében ne támogatnánk. Mégis sikerült kormányzati oldalról olyan egészen gyalázatos és aljas kijelentéseket tenni, amit itt Nacsa képviselő az egyik vezérszónoka volt ezeknek, hogy az ellenzék a vírus oldalára állt, és az ellenzék akadályozta a védekezést. Már ugye a képviselő az egyszerűen gyalázatos és méltatlan a Magyarország gyűléshez, hogy magát kereszténydemokratának nevező képviselő ilyen aljas hazugságokat és gyalázatos támogatásokat fogalmazott meg az ellenzéki képviselők kapcsán. Tehát ilyen szempontból mondhatjuk, hogy sajnálatos módon valóban politika történeti kuriózum volt ennek a jogszabálynak a vitája, a megszavazása és az azt követő kormányzati kommunikáció.
Én még egy dologról szeretnék röviden beszélni, hogyha elolvassuk az indoklást, akkor egy példátlan együttműködésről szólnak. Ugyanakkor én azt gondolom, tisztelt képviselőtársaim, hogy méltatlanul megfeledkeztek az önkormányzatokról. Én láthattuk azt nagyon sok helyen, hogy az önkormányzatok ebben a bizonytalan helyzetben, amikor még senki nem igazán tudta felmérni ennek a hatását és kifutását, nagyon sok helyen elsőként kezdtek el intézkedni, és elsőként kezdtek gondoskodni a védőfelszerelések beszerzéséről, és olyan intézkedések meghozataláról, amik lassíthatták a járvány elleni védekezést, illetve a nehéz helyzetben került embereket, családokat segítettek és támogatták. És ezzel szemben a kormány, és ez itt is beszélhetünk, én azt gondolom, a történelmi felelősségről, szinte kizárólag megszorító intézkedésekkel és elvonásokkal, teljesen indokolhatatlan elvonásokkal sújtotta az önkormányzatokat. És ez azért is gyalázatos, mert ugye ne történjen meg, de hát óvakodnunk kell attól, hogy esetleg egy második hulláma is megjelenik a vírusnak, vagy hogyha nem is ennek a vírusnak, akkor akár bármikor egy hasonló jellegű világjárvány elérheti Magyarországot. És igen, szükség van az önkormányzatok védelmi képességére, szükség van arra, hogy a védekezés első számú bástyáiként az önkormányzatoknak minden anyagi és jogi eszköze és tudása meg legyen ahhoz, hogy ezt a védekezést meg tudják csinálni. És sajnos az önök által hozott intézkedések ezek ellenhattak, úgyhogy én pedig arra kérem önöket, hogy ezeket gondolják át, és pontosan a magyar emberek biztonságának érdekében ezeket a megszorító intézkedéseket vonják vissza. Azt pedig el tudom mondani, hogy az LMP frakciónak is szándéka megszavazni ezt a jogszabályt. Én azt gondolom, hogy azzal egyetértettünk, hogy itt az ideje, hogy ezt visszavonjuk, annak ellenére, hogy ez önmagában kizárólag csak egy politikai deklaráció.